Sziasztok! Itt vagyok egy újabb gothic résszel, és ott folytatjuk, hogy... eljöttünk ide, és megszerztük a rúnát, és láttuk a fókuszokat. Hát tudom, hogy kell oldalazni. Alt és úgy oldalra. Jó, te nem vagy érdekes. De igen. Greetings. Satyrus said you have... Come here. Our spiritual leader has told me about all the people in the camp. No, the whole colony. Or take this as a modest reward for all your efforts. Jó. Show me your... Nézzük, van-e valami értelmes is, de szerintem nincs. Nézzük a fosok. Na, kaptuk újabbat a potion-t, ami azt jelenti, hogy igen. És igen. És igen. Na. Ezekért megértem. Kit keresek? Téged. Mixír. Nem mixírt. Nem mixírt. Hello? Hozzám hosszú, igen. Ja, Kronoszt! Sem megvan. Nem. Vagy de most sem. Vele is akarunk beszélni, vagy nem ők kérdezni. Greeting! Am I ready? Become one of our... Tudod, mikor összeg kapjátok be. Igen, csak a régi táborban lehet azonnal mágusnak lenni. Mert a szektánál ott is csak templomosok lehetünk, guruk elméletben lehetnénk később. Itt meg először zsoldosnak kell lenni, aztán lehetünk majd vízmágusok. There was a time when I was one of the best generals of this country. I've spent my whole life fighting for but the nobles didn't like me because the king listened to my advice. And they knew I hadn't counted on their insidiousness. They used the king's wife to get me. I was blamed for her pointless murder. King Robar had no other choice. The services I had rendered my country saved me from the gallows. One day I'll be free again, then I shall return and I shall have... Köszönjük, senkit nem érdekelt. Egyébként tényleg bosszút tud állni, hogyha szeretnénk. És akkor szeretnénk. Jó, akkor én visszaújak a régi táborba, és ott találkozunk. Na, itt is vagyunk akkor a régi tábornál, és olyat csinálunk, hogy eszünk egy ilyet, mert szükség lesz rá. Oda. Mentünk egyet, mert hát miért nem mentenénk? Szeretünk menteni. És beszélünk, itt van Milton. They are all dead. I couldn't help them. I was not there. Calm down, Milton. What happened? They killed the magicians of fire. All of them apart from me. And I was close. You'd better tell me the whole story from the beginning. One thing after the other. Okay, keep cool, Milton. Keep cool. It all started with the old mine caving in. The old mine caved in? Yes. It all happened very fast. Nobody in the mine. The guards blocked the entrance. I met Gorm. Really? By the old ruined monastery by the sea. The two of us searched it. I'm sure he'll tell me all about it when we meet again. Lester and I took out the mountain fort. He told me about it. Apparently, you can be trusted. Where have the fort... Oh, here and there. Jaj, basszus. We meet in a lot of different places. How could the mine I have no idea.
Some of the diggers who were waiting in front of the entrance said something about a massive earthquake. And Were you there? yes, that's where I learned about the cave-in. What was that? I only know that they were killed by the ore barons shortly after the mine caved in. When I returned from our adventure under the Ring of Stone, the guards at the gate, they shouted words like traitor and collaborator at me. I had a very narrow escape. Why would the ore... That's right. The guards just didn't give me any opportunity to ask. They drew their swords immediately. Perhaps Diego knows more. He was in the camp when things got worse. Ó, bazd meg, bocsi. Ez... Véletlen meglöktem ezt a fost. You should hide. No. Diego and I agreed to keep an eye on the two gates and to warn our unsuspecting friends from the other camp. Please talk to Diego. Ő a másik kapunál van. Where can I find... He's hiding on the other side of the old camp. Near the... Please talk. Jó, van, fogok be. See you later. Bezárták egy kapukat, ott van Fletcher is. Segíts nekem. Tűzlabdát van csak. Találjál valaki. Mi nem bírom beszúrni az embereket. You'll be sorry for that. Yes, yes, don't panic. You've won. Csicska. Megdobjuk a drágát. Őt is. Növények azt becsapjuk. Igen, ezt így. Jaj, de aranyos, nem bírnak kijönni. Legalábbis elméletben. Fletcher. Igen, teljesen be van zárva a kap. Az összes kapu. Sehogy nem lehet bejutni. Egyenlőre. Bocsi. Majdnem elfelejtkeztem volna. Jó, megkerüljük a tábort, és beszélünk Diegóval. Na, időközben eszembe jutott, hogy ezt már végig akartam mutatni. Hogyha itt, amire jöttünk a Mordraggal, felugrálunk, itt lesz egy ilyen kisebb lépcsőszerűség, itt a piac mögött. De. Ja, azt hittem valami láda van ott a piac tetején. Ha itt felugrálunk, akkor ide jutunk Gilberthez. What are you doing there? Don't often get very clever of you to find my hide. What are you doing? Oh, I'm fed up with the old camp. I had trouble with Goldman. I guess nobody remembers that now. But I'm staying here. There's too many blockheads.
Igen, meg lehet verni kis szinten, egyébként menekül előlünk. Jobbra-balra. Jobbra, balra, jobbra. Jobb, alapút. Igen, így kell profil lejönni. Annál magasra. Na de akkor elugrálok, itt van a közelben úgyis a Diego. Itt is tele van egyébként a kapuőrökkel. Ott van Diego. Gyere beszéljünk. Hey, shh, be quiet. Hello, Diego. I've already talked to Milton on the other side of the camp. Okay, so you already know what happened. But did you also hear about the planned raid on the Why are the... That's a long Jó, kíváncsiak rá. Just tell me... Well then, luckily I was in the ore baron's house when they got the news that the mine had collapsed. Gomez was hopping mad when he heard about the accident, and he was afraid that his position could... Of course. Who controls the ore controls the colony as well. That's right. Since he has no source of income anymore, the goods from the outside world, nobody will work for him if he doesn't get another source of income. And that's the reason for the raid on the free mine? To be honest, that's Gomez's only chance. 2 hours ago, 24 guards set out for the... Szerintem több egyébként. That's mad. Then you must hurry up. They'll have almost reached the free mine. But they never get through the fortifications of the new camp. They don't need to get through them. A few months ago, they found a path that leads over the mountains and right to the free... Kabunk nincsen. But what happened to... Coristo and the other mages were the only people in the camp to... They forbade the raid and demanded a settlement with the 2 other... They forbade Gomez to raid the free mine. Well, yes. Coristo and the others shouldn't have been so self-confident. Gomez didn't trust them anymore and had them What are you... We'll stay here for a while to warn some more friends, but you could do us a... Consider it... Look out for Lester and Gorn. They need to tell them that the 4 of us will meet at the same... If I see them before you do, I'll warn them. Thanks, my friend. You really seem to be an all-right guy. Go now. We'll meet... Jó. Take care. Akkor megtesszük, amit mond. Hello? Nem akarok hozzá szólni, csak a buta Take vagy. care. Köszönöm, hogy sejtáborgot, remélem van elég vonat. Van. És megkeressük Lestert. Nem tudom, hogy hol lesz. Remélem, hogy itt. Nem baj, mentünk. Mert a mentés jó dolog. I'm glad you returned. Let me guess, the free mine has been assaulted by the guards from the old camp. Nobody's... Hang on. How? But of course. You found out about it. Gorn arrived here just before you did. What could have caused Gomez to dare to take such an aggressive step? He should be aware that such a heinous act can only provoke war. The old mine Collapsed? Of course. Then the whole... Gomez has his back to the wall. He's more dangerous than ever. Gomez has had all of the... Had them killed? Why in belly are... They were against the attack on the free mine and opposed Gomez. Then we're all doomed. Without the other 6 magicians, we'll never be able to... But in spite of that, I thank you for... When you sent me to the magicians of... Well, I had hoped we could make it without his help, but the way things are... Who is he? All right. Many, many years. Give me the shortened version. Be patient. Well, when we, the 12 magicians, created the barrier back then,
Our magic powers were directed and controlled by a 13th magician. A 13th magician? I thought there were only 12. Most people who did not experience the early days of the colony believe that. This 13th magician was our leader. All this took place before we were divided, but he left the old camp, which was once the only camp of the colony. I have been exiled from the old camp because I have... You don't belong to the old camp? Then I welcome you to our community. Igen, vízágosok lettem. Does that mean that I now belong? Not yet. First you need to take the oath of water. But I've already taken the oath of fire. It doesn't mean you're breaking your vow. I don't understand. You're extending your vow. That way you'll become a magician. Then you'll have the force of fire, as well as the wisdom of water. Okay. I'm ready to take the oath. Servant of the fire, you shall now receive the blessing. Now speak the words of the... I swear by the... I swear by the might of the gods. And by the power of the holy water. And by... That my knowledge and my deeds from now on... That my knowledge and my... Until my body shall return to the realm of Beliar. Until my body shall return to the realm of... With this oath, you unite the power of the fire and the blessing of the water. You have now bound together what was apart before. May your life be a sign of the unification. Wear this robe as a sign of your bond. Na. Egyébként a tűzmesterköpenynél erősebb a víz. Csicska köpeny. És most már tud tanítani ő minket. For the... Leszarom. Can you There is one more circle you don't know yet. I shall... Készen állok, készen állok. I am ready to enter the 5th circle. So be it. I shall the storm of fire, the wave of ice, and the power to destroy the undead are not, but the mightiest spell of the 5th circle is the ripple of death. If you ever possess this rune, you'll have... Be careful to use this kind of magic as little as possible. It's a gift from the... You have now learned expose your limits, then you'll Jó. Where is... He lives in seclusion, in his tower, in Megint the belebasztani middle of the Orc land. That's just about the southernmost point. What is the... His name is Xardast. Hardly anybody remembers the old stories about him. The ones who do just call him the necromancer. Why did... He started to investigate the invocation. Gomez was not the only one who began to worry. Most of the other magicians opposed. What happened then? Unlike Gomez, he was no butcher, so he avoided the conflict. I'll make my... He's the only one that can help him if he knows no way out, or... He will. There is one. A problem? Yes. Over the years we've tried to get in, but it looks like he prefers to remain undisturbed. What does that mean? None of the messengers ever returned from his top. You'll have to find a way. Looks like this is going to be... How will I... If I knew that, I would tell. I'd advise you to do some research in our library. Maybe you'll find something in the old books about the strengths and weaknesses of magically invoked creatures. I'll rummage through the library. And don't worry, I'll be back. I'd like to wear... The time has come. May you return. Egyébként rohadt rossz ez a mesterköpeny. Másik szerintem ez össze jobban néz ki. És mennyi ércünk maradt a faszámos tervertnek? Igazából tudok szerezni sokat, hogyha annyira érdekel a dolog. Nézzük csak. 15-21. 20 perc. Jó. Hello! I met Diego. That's good news. They want to meet you in Leicester. At your usual... Thanks. There's nothing more valuable than you're almost one of us by now. What have you... Our entire defense strategy will have... Until Lee and his people are ready, I'll join... Are you planning a counterattack? Not yet. If ever you're looking... Jó. Vissza lehet majd később foglalni a bányát. Viszont veled beszélünk. For the honor. Fogd a pofád. Csak a csicskába itt tudod jelenni. Where can I go through the big... Ki adja? Ja, Kronosz. Semmit nem tudsz. Jó, gólemek. Xardast előtt gólemek vannak.
a könyvet. Van egy ilyen arkána gólum. Arcanum gólum. Fülgólem, igen. Kartszekert nem sebezi. A tompaütések alapácsa, igen. Második rész. Fülgólem. Igen, megfagyaszt minket, és tűzzel csapjuk le. Tűzgólem pedig... Arra pedig egy villámvarázslatot fogunk használni. Kicsit úgy megy, mint valami részek, de nem baj. Nem is beszéltünk Kronosszal, pedig akartunk, nem vettem a jutalmat. Gyere Kronza bácsi! For your decision to join the Kérem az ajándékomat. Satyrus said you as the keeper of the ore. I'd like to give you a small... I hope you'll make as good... I want to... Tippeltek, mit veszek? Na hát igen, rúnát. Mondd azt, hogy van rúnát, kérlek mondd azt, hogy nincs olyan rúnád, ami nekem kell. Vagy hát nem feltétlenül kell, ezt megvesszük, mert erre szükségünk lesz. Veszek valami jégvarázslatot is. Nem, vagy nem kell. Csak így akkor a szopás lesz, hogyha vissza kell jönnöm. Veszek egy jégnyilat. Igazából annyi pénzem van, megteltem. Ezeket majd a végén megnézegettem, ezeket a könyveket, hogy mik vannak. I'd like... If you want to join us, you should see... Egyébként olyan bután van megcsinálva néha a játék. Jó, nem kell gyorsan besítni. Jó. Akkor visszavugrálok oda, ahol elkezdjük majd a toronykeresést, és ott találkozunk. Na. Itt is vagyunk, visszajöttünk ide, ahol Diego van. Egyébként nem tudom, miért úgy köszönöm, hogy a mágia dicsőségéért. Tök mindegy. Itt. Az egy őr. Egyébként csak szólok. Hogy mellékes infoként, ez egy őr. Pacsó. Ő szemszerét igazából nem tudom, miért nem használom. Valószínűleg szar. De azon kívül nem tudom. Csak biztos bírnék már jobb cuccot használni, hát ügyességgel. Ez meg egy... Jó, igazából úgy sem akartam használni. Most hát csak azért se. Jövünk erre, ez már itt az orkföld. Na, passz meg. Várjuk. Nagy mennyiségben. Kis mennyiségben is rohadt erősek, de... Nagy mennyiségben még inkább.
Oké. Tévedtem. Ez ugyanúgy, mint a farkasok, csak visszaerősen. Adjatok. Van nálatok valami? Vargőr. Jó, egyébként alatt van, de itt a kettőben egyébként nem vargok lesznek, hanem farkasok majd. Meg majd a kettőben is ide be lehet jönni. Így is meg is fogom majd érni. Mert itt lesz egy jó tekercs. Igen, egyébként kettőben majd sokkal több tekercset kell használni. Vagy lehet. Jó, hát én úgy emlékeztem, hogy ezek sokkal erősebbek. Hoppá. Moha. Azt hittem, hogy meghal. A fegyverét nem visszük, ettől fölösleges. Még több hard. Oh! Persze, hogy jöttre nem. Ami ezzel. Jó. Azt hiszem, úgy is kapok időt. Majd Xardast lesz. Igen. Az azért konkrét. Jó. Az konkrét mennyi HP-val éltem túl. Ja, ők elég zavaróak. És én azt hiszem erre is megyek. Nem. Én erre megyek. Vagy nem. Őket nem szeretjük, ők a borotvák. Egy majdnem fullos tűzjátsás sem. Tudjátok, hogy van egy ötletem, hogy én békehagylak. Rendben van. Nem tudom, milyen messziről vesznek észre. Lent is lesz még egy csomó. Nem, azok harapók, jó. Jó. Ezek már csak egy csicskák. Ennyi. Hát ez a lepattan. Egy barlangot, de nem nézzünk be. Hogy ismerem a játékot, valószínűleg tök üres. Na, igen. Ezt beszedtem volna mutatni, de valahogy lusta voltam ide eljönni. A játék legelején, hogyha eljössz az olyan régi harci szekercél, és mondjuk harcos szeretnél lenni, akkor ez erős. Konkrétan. Úgyhogy igen. Na de akkor... Ez kicsit erősebb, mint a videóra.
szívük. Plasdáskat. Ja, és betesszük a jégnyilat is. Igen, ezekről gólemekről beszéltem. Szaturasz, ugye? Villámlabda, ez itt lesz benne a pofánkba. Jó. Ez itt valami varázslat. Jégbörtön. Aha. Azt nem lehet használni. Széllökés. Ez jó. Tűzdal, ez meg csicskacot. Egyébként, ha bárki eltalál minket varázslattal, akkor mi elkezdünk így táncikálni, mint ahogy ők is néha, és akkor az azt jelenti, hogy meghaltunk. Mert konkrétan elég gyorsan lőnek. Na, itt lesz bent valaki. Amikor először megláttam, rohadtul megijedtem. Ezek így innen messziről kezdtem el lövöldözgetni, de... Bal, jobb, bal. Bal, jobb, bal, bal. Bal, jobb, bal. Igen. Jó, emlékeztem, hogy valamelyik ládában itt rohadt jó rút van. Jó, van ilyen üres szoba. És akkor beszéljünk vele, mert vele lehet beszélni. Hold on, who? You are talking to me? How did you... You are what? The servant of your master? You seem to be a creature from hell. You want me to be silent? Is your master... Oh, right, so names are not important. Okay. I'll just assume that this here is the Tower of Xardast. I have to talk to your... Me? Unworthy? What Ah, I understand. Whoever wants to talk to your man... Hold on, what was that? The proof? Victory over what? Victory over the elements? Stone? Here's the heart... Győzzem rá. Gólemet. Mortal? Who? Me? Jó, kap fel teleportnak, azt hiszem. Bal, jobb, bal. Bal, jobb, bal. 300 lesz. Jó. Meg iszogatunk egy kicsit. Nem, de iszogatunk. És kaptunk egy ilyen lila színű cuki teleportonet, Xardast. A rekromantálhoz. De úgy néz ki, hogy vele már csak a következő részben fogunk beszélni. Na, ha tetszett a videó, lájkolj, iratkozz föl. Én Fantomix voltam. Sziasztok!